Sziasztok, én itt Fish vagyok, és ez itt egy Minecraft.net, egy Skype PvP, méghozzá 3-as aréna, és itt van velem Attila. Sziasztok! És igen, nekem nagyon nincsenek most pillanatnyilag jó cuccaim, csak az Enderleldámba, de ezeket... Hogyha átjössz, tudok adni, szóval gyere át. Hú, Az a Georgi egy, az a diacettes? igen, de majdnem megöltem az előbb, tehát 2 darab szívvel túlélte. És ahogy láthatjátok, hackerek. Akkor foglaljuk be mondjuk a kis házat, oda is. Milyen kis házat? Tudod melyik a kis ház? Ja, az, oké. Még. Szia, hány voltunk még? Hogy sikerült átugranom? Megint itt. Az ki? Menj át oda gyorsan, ott egy rakat diakard, meg minden van ott. Mondjuk diakart pont nem volt. Akkor azt már felszedték, de megöltem egy diackardosat is. Mellesleg itt van neked tudsz, gyere át ide. Azt ki mindjárt megölnek. Megöltek. Nyugat, hogy nem toszódnának meg. Viszem a szexi fakardomat. Persze, miért is ugornál oda rá? Ott nyírbálják egymást, ott van az a gyerek, aki megölt. Tudom, azt törd meg gyorsan. De ez fut el. Lelöktem. Ja nem, átesett. Gyere vissza ide. Megvannak a cuccok. Gyere ide a fehér. Még gyémánt kardja is volt, de az meg ne lök már le. És most komolyan? Nem dob vissza? Nem dob vissza, hát ezt nem hiszem el, hát azért. Na gyere ide a fehérre és adok cucct. Cucc. Persze, hát már megint ne eszetben ne jusson ráugrani erre a fára, hát miért is. Igen, ütögessé még hülye gyerek. Oda kidobáltam fehérre. Milyen fehérre, hol? Jó. A sisak az nem ki, ott a spawn is van. Jó. Itt van Georgi, az a diaszettes volt. De csak volt. Igen. Még szedett diasisakot. Kinyílod engem. Valaki nagyon jó. Ne, basszus! Hol vagy? Majdnem meghaltam. Az csak... Megyek erre a vaskardos szigetre, ott földzsumpolok valamiért. Szeretek ugrálni. Basszus. Dob vissza. Itt lehet nagyon ölegelni a népet, inkább a tudod, ott a liánon fölmegyek a tetőre. Ne, basszus, meghaltam gyorsan. Hol vagy? Ne, tudod ott. Bakker is felszedték a cucca. A retekbe már. De hol vagy? Vagy hol volt az a hely? Itt vagyok fent a izén. A spawn mellett van az a torony, amiben van a vaskard, és annak a tetején ugrálok. Várom, hogy jöjjön valaki, és jól lenyilasszam. Mindegy, akkor most kimegyek egyszer vaskardba. Az de szépen szálltam. Gyere, valaki. Mondja, mit ilyen csak a diakardot. Inkább a spawn tetőre megyek, és onnan nyilaszom a népet. Ott vagy. Várj, megyek, majd védelek. Miért elvált? Én egyszer fakadba itt megölök mindenkit. Most voltam meg egy vaskardos. Anyád. Gyere, meghalsz. Dögöljetek meg! Itt egy diaszettes. Fogadjunk, hogy nem, és nem élenség egyes akardja. Persze, hát miért is ölnék a népet, mint hogy engem. Jaj, bocs. Nem tudtalak ütni, de... Gyereket egyszer megütöttem és meghalt. Hova menjünk? Ó, baszki. Ó, bakker, hagyj békén. Én ott vagyok a várnál, de ott egy diaszettes, úgyhogy nem menj oda. Megyek vaskardért. De egy másik diaszettes is.
Dögöljél már meg. Megyek bőrsisakért. Ezzel semmi értem, inkább akkor nem veszem ki, de kiveszem, meg kidobom. Ezt most jól megmondtam. Be. De hol vagy? Itt föl. Szerintem inkább maradjunk együtt. Jó, de te hol vagy? Ez van most. Veszem magamnak a cuccokat. Én sose szedek semmit, csak egy megölök mindenkit, és amikor van. Vagy Tatinban. Gyere, merre menjünk? Nem tudom. Menjünk a izéhez, a Netherhöz. Milyen volt? Ugye meghalljuk. 3 szívecskén van. Ó, ott de sokan vannak. Nem tudok átudni. Én most a izét a dzsungeles helyen nyilazok a gyereket. Én most megyek a dzsungeles helyre, mert ott sokan vannak. Ott valaki elkezdte nyírválni a gyereket. Van special. Honnan tud? Már meghalsz. És mindjárt megdobik, mindjárt megdobik. Hoppá. Bakker, és nem hal meg. És megöltem. Azt a... Hát ez a pro IASZ. Így lenyílozom mindenkit. Ha menj a dzsungelsziget tetejére, ott van 2 hullott tetemének a cucca is. Oda. Még fölötted, azt hiszem is, de nem biztos, hogy ott fölötted. Nem látod a nevem? De látom. Ott van valami felrakat. Meg fogom menni felrakat. Baszki, mi volt ez? Nem Na, itt van egy gyerek. Persze, hogy megölt majdnem. Felrakat lekötjön. Fél HP-val túléltem gyakorlatilag. Mindjárt meghalok. Felrakat meghalt. Ez felrakat. Most komolyan fél HP-val már megint túlélte valaki? És baszki nem találom már, hát ezt nem hiszem. Te hol vagy De itt? tökön szúrom magam. Itt vagyok a Netherös izén, de mindjárt meghalok. Ja. Azt hittem, hogy ide jönnek hozzám. De nagyon át fogok ugrani ahhoz a gyerekhez, és megszereggetem a spawn tetőt. Csak én nem nyilazom. Trollok vagyok. Nem jössz át eddig a spawn tetőre? Egy jó ment. Basszus kucsi, ki ölt meg? Nem tudom, de nyilazom. Az a törölja, ugye megtöblik. Hé, Hülye gyerek. ki akar engem? Meg volt. Voltál az Poseidon. És a gatyám meg nem volt nála. Átmegyek inkább a spawn tetőre mégiscsak. Én is ott Ott vagyok. van lent Georgi. Alattad. Vagy nem tudom, nem alattad. Akkor nincs alattad. Meg Ferracraft is ott van. Az meg. És tettem egy kört ahelyett, hogy onnan jöttem volna, de hát mindegy. Ó, majdnem legyáztam ezt a Georgi. Basszus kuk! Estél. Nem, csak kidobtam a gépelyhet. Én itt leszek. Közben Na kell. azt a departiznak ott a izéne. A Netherön. Ó, hülye gyerek, megdög leszám. Vidd el. Jövök én is. Most már megölted? Már nincsenek itt, tehát 3-an voltak, az egyik elment, a másik megölte a másikat, akit megint megöltem. Puh, ez jó, ezt is jól megmondtam. Ott van Trója. Na gyere te. Azt hiszem, hogy megölhet. Pedig még meg se halad engem. Basszus! Lenyilazott egy gyerek, hát ezt nem hiszem, ennyire béna vagyok. Nem ezt akarom, ezt. Alex. Nyomi gyerek. Megbasztatlak egy kecskével, ne.
Nem, meghaltam. Gyorsan menj a felrakraftod, ott vannak a cuccaim. Oké, láttam a gyereket. Csak az a baj, hogy én a Gomba-szigeten vagyok. Ő is ott van, nem? Nem, ő a dzsungelen van. Megyek, megölöm. Jöttem én is közben. Fent vagytok? Lögd le! Ő ott van, de nem, itt vagyunk fenn a fán. Meghal, mindjárt meghal. De basszus kulcs, mi a fasz? Gyere hülye, gyere. De és mi a faszomat állna már beléd? Ezt nem hiszem el. Töltem. Mindegy már. Ott van Gogó, nála vannak elvileg a cuccaim. Basszus, engem is megöltek. Anyád, de ő ezek tud ütni. Ez elég izgalmas része. Persze, hát miért is tudnám megölni. Megcsapkodtam egy gyereket, képzel. De nagyon lenyilazott valakiekkel. Hány van? Most? Majd szólok. Armas kardom. Hoppá, hogy lenyeleztek. Köszönöm szépen, valaki is volt. Ó, és még plusz 2 darab gyémánt kardja is volt. Kardja is volt. Georgi, menj innen. De mi a fasz, már megint ez a köcsög Alex olt meg. Túl sokat. De rohadt sok diakardom? Ott azt a tehát megölted a Alexet. Meg. Itt van Trója. Azt hiszem. Mi ez a bug? Majdnem beleugrottam a lábába. Csak 2 diakardot szedtem fel, azt hogy? Igen, mert 2 volt. Persze, lőjön a semmi, hát komolyan mondom. Hogy lenyilasztom a gyereket? Gyűjtöm a killeket. Nekem már van 421. Jó, nekem csak 141. Nem vagy ember. Menj innen. Menj már innen. De persze, hát már megint valaki elkezdeni ütni. Bocs. Csak megijedtem. Tudok, adjak egy nem adok diakardot, nem benne van az ember. Ez nagyon idegesíthette a nézőket ez a izé, hogy kimutatja, hogy hol vannak az emberkék. Inkább mindent hacket kikapcsoltam, ami idegesítő. Hozok neked diakardot, várjál. Nem erősen ez a probléma. Bakker! Fasz! Meghaltam. Te is? Férfias sikítás, aha. Férfias sikítás. Hoppá, itt vannak a cuccok, a te cuccok, mint hogy a izé... Menj már innen, Georgi! Meghoztak egy csecskével. De mindjárt meghalok én is. Közben szerintem vége is lehetne a videónak, szóval köszönjük el. Oké, Bill. Nem fel azt a szart. Oké. Akkor ez a rész ennyi lett volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot. Sziasztok! Kommenteljetek is. Igen, Sziasztok! sziasztok.